önkéntesnek lenni, jó! Jó, nem vagyok troll, menjünk tovább. Sziasztok, itt vagyok Győrben, éppen most zajlik az Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztivál, rövidebb nevén az EOF. Ez azt jelenti, hogy most itt Európából összesen 50 országból érkeznek a 14 és 18 év közöttiek, hogy összemérhessék a tudásukat. Önkéntes irányítóként veszek részt az EOF-on, ami azt jelenti, hogy ha hozzánk érkeznek az önkéntesek a Mobilizbe, mi csekkoljuk be őket és mi adjuk nekik a kajajegyet, illetve napi ajándékokat. Most van szerda, az első nap szemüvegeket lehetett kapni, a második nap, vagyis tegnap pedig ilyen füzetet és tollat. Hugo egyébként egy kakas, és fun fact, hogy ezért az a neve, a Hugo, vagyis Hugo, Hungarian Go, vagyis hajrá magyarok. Szóval nekem ez az önkéntes irányítás a feladatom, Mobilizbe ez a check-in rész. Ezt csinálom minden nap 4-től 10 óráig, vagyis 6 órát vagyok ott. Most van olyan dél körül, és ma kicsit hamarabb megyek be, mert szeretnék nektek pár érdekességet megmutatni. Többek között a Fun Zone, ami sportolók és önkéntesek számára van fenntartva. Ez ilyen kis, ilyen munkaövezet konkrétan, hogy mindenféle lehet csinálni, de ezt majd úgyis meglátjátok. Ezt még nem mondtam, hogy ez Magyarország első hivatalos olimpiája. Van egy önkéntesek számára fenntartott kézikönyv, amiben többek között van hátul egy térkép, hogy el tudjuk igazítani azt, akinek szüksége van rá. Számomra a legérdekesebb, hogy 19 darab embernagyságú Hugo figura van, ugye ő volt Hugo, tehát a mai napom abból fog állni, hogy most bemegyek a Mobiliz környékére, a Fun Zone-ba, az Olimpiai Falu 1-be, körülnézek, hogy mit látok, utána elmegyek ebédelni, aztán kezdődik a műszak. 10 után pedig találkozok az Esztivel, akivel már találkozhattatok a Simple Plan-es vlogomban. Még egy fun fact, hogy az Olimpiai Falu 1, az az új koli, amit felépítettek, és ott fogunk majd lakni. Kezdjük el a napot, menjünk be a városba! Szóval ma az történt, hogy akartam videókat csinálni, de annyira esett az eső, hogy egyszerűen képtelenség volt bárhova is kimenni. Viszont szereztem pár kitűzőt, ami nagyon fontos. Most már végeztem a műszakkal, most éppen a Jedlik hídon vagyok, és most megyünk találkozni az Esztivel. Aha, azt hiszem látom. Ott van az Eszti. De lehet, hogy most besülök, és nem ő lesz. És itt az Eszti! Sziasztok nézők! Most már látszódik, nem csak sötétben. Nem mondom az Esztinek, de vágyom egy ilyen pólóra, úgyhogy nem sokáig lesz neki. Ne! Úgy, mint a Nike-s pulcsi. Az a helyzet, hogy most itt vagyunk az egyik szaktársunktán, aki most itt nyaral. Úgy döntöttük, hogy elnézzük a laposra, most ezt a bambit megisszuk, egészségednek is. Ebben csak bor van? Csak volt. Jó. Bambi. Bambi. De rossz. Úgy jön magában. Az ilyen első fél éves íze van. Akkor ittunk ilyen minőségi borokat első. Keverjünk be az útcsapiát. Keverjünk be az útcsapiát. Aztán találkozom. Laposon? Találkozunk a laposon. Elhiszem. Szóval annyit akartam mondani, hogy Eszti előbb azt mondta, hogy Hugo aranyos, ami számomra csak azért fura, mert amióta Nem szeretem. nagyjából hallottam azt, hogy Hugo, azóta Esztike
utálja. Nem, mi segített rá? Azt, hogy beállítottad hátteremnek, és minden nap azt kell néznem. Biztos attól Azóta se kedveltem meg. állítottad vissza? Visszaállítottam, aztán megint visszaállítottam, mert azt állítottad be. Aztán megint kiállítottam, aztán megint vissza. Kiállítottam. Kiállítottam. Kispad! Közben induljunk el. Szóval ez most egy éles váltás volt. Voltunk tegnap bulizni, most már lassan 3 óra van. Egy kicsit hosszúra nyújt az este. 6-kor aludtunk, oda. Hát nagyjából. Nagyon király volt. Ciprusiak, svájciak, dánok. Voltak minden. És egész jól beszéltünk angolul. Ja, hát inkább te. Én nagyon nyomtam. De nagyon nyomtad. Jó volt így összességében. Ja, jó buli volt. Igazániból nagyon király volt. Hát eltáncolgattunk olyan 4-5, aztán elindultunk haza. Akarunk még valamit mondani? Igazániból nem. Szerintem legközelebb Lellén fogunk találkozni, amikor megyek majd esztibe. Meg benne lesz majd a Zsófi. Innen tudod Zsófi, hogy majd benne leszel. Szóval ennyi volt ez a vlog, remélem, hogy tetszett nektek, aztán legközelebb találkozunk Lellén. Puszi! Sziasztok!